Engedjék meg, hogy üdvözöljem Önöket, és megköszönjem, hogy elfogadták meghívásunkat. Domsic Károly volt polgármester honosította meg ezt a szép szokást városunkban, hogy minden hónapban köszöntsük azokat, akik éppen betöltik a 70, 75, 80-85 éves életévüket, vagy ennél is idősebbek. Az utóbbi időben eltértünk ettől kissé, mivel a Pomlei úti nyugdíjas klub átépítés alatt áll. Ez azonban nem tántoríthat el bennünket attól, hogy köszönetet mondjunk Önöknek, hiszen annyi mindent tettek városunkért. Nem csak a munkájukkal, hanem a jövő generációjának nevelésével is. Dovolte mi, aby som vás privítal a poďakoval vám, že ste prijali naše pozvanie. Túto krásnu tradíciu, aby sme každý mesiac privítali tých, ktorí práve dovršili 70, 75, 80, 80 alebo dokonca viac rokov, udomástil v našom meste bývalý primátor Károly Domšic. Donedávna sa tieto podujatia konali v klube dôchodcov na Pomleskej ceste, ktorý sa momentálne rekonštruuje. To nás však nemôže odradiť od toho, aby sme sa vám poďakovali za všetko, čo ste pre naše mesto urobili. Nielen svojou prácou, ale aj výchovou budúcej generácie. Tak je to pekné gesto od mesta, že sa stará o starších ľudí. Ja už patrím do tej vyššej kategórie nad 85 a som rád, že vlastne si spomenú, pretože som sa sem prisťahoval do Šamorína zo Záhoria a som rád v tejto oblasti. Je tu všetko, čo vlastne mesto Šamorín zabezpečilo pre starších ľudí a teším sa z toho, že v zdraví takto, že dožívam a že môžem sa tohoto zúčastňovať. Nagyon szeretettel, inkább olyan, hogy hívják, jó érzéssel, hogy itt ezt meg tudjuk érni minden 70-75-80, legalább én ma ezt a hármat áttétem. Nagyon szépen köszönöm a szervezetnek, hogy gondolnak rám, és szeretném, hogyha tovább is akár a többivel időskorra foglalkoznának, mert egyszer mindenki megöregszik.